Végzés! És akkor tipok! Volt egy csávó tolókocsiba, oxigénpalack, hát és tudod, néha meg kellett hívnia. Nézzék oda! Zsolya! Itt volt az a kapicsomban csávó. Micsodát, mit hogy úgy? Lehamuztad magad. Kapicsomban csávó. Valami tüdőbaja volt. És így ült a izével. Lehet ilyen tüdőbaját csinálni? És tudod, meg kellett néha hívnia. Ezt már próbáltam, de nem nagyon. Várjál! Beci, guggoljál le! Várjál. Felveszem. Na, maradj úgy! Várjál. De ez nem jó, mert így a te fejed is látszik. Bújjál mögé. Azaz. Egy képet. Hát ezt figyeld, videózok és Jó, nyomok. Melyiket kell? Gyorsan! Elszívsz meg a